Itt a fényes litkai szivattyú állomáson fogadja a kőolajimport 80%-át a MOL. Ez évente mintegy 5,5 millió tonnát jelent, amely Fehér Oroszországon és Ukrajnán keresztül érkezik Oroszországból. Az új labor és mérőállomás kialakításáról még 2012-ben döntöttek. Egy olyan létesítményt alakítottak ki Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében a Barátság 2 kőolajvezeték magyarországi átvételi pontján, amely egyszerre felel meg mind a magyar, az orosz és az Európai Unió szabványoknak. Amit nyújtani tud ez a rendszer, az az, hogy talán az információk, az információ biztonsága, amit ettől a rendszertől kapunk, az sokkal jobb, mint a korábbi rendszerben volt. Ugye minden digitalizálva van, azon eljutnak az információk a megfelelő helyre. És ugyanígy a másik oldalt a laboreszközök fejlesztésével egy sokkal magasabb minőségi követelményeknek megfelelő labort hoztunk létre. A korábbi 4 helyet most már 15 paraméter tudunk mérni, ezáltal egy sokkal jobb minőségi ellenőrzési rendszert tudtunk bevezetni. A mérőállomás összesen 2,1 milliárd forintból épült, a labor kialakításának összköltsége pedig 180 millió forint volt. Ez teljes mértékben a MOL finanszírozta. A beruházás orosz állami kőolaj üzemeltető cégének alelnöke az átadáson kiemelte, az olajipari technológiák folyamatosan fejlődnek, ezzel pedig lépést kell tartani a minden országnak. Az elmúlt időszakban a két ország szakembereinek közös munkája pozitív légkörben zajlott. Ennek is köszönhető, hogy a közös célt sikeresen elértük. Az eddig itt használt mérőrendszert 23 évvel ezelőtt helyezték üzembe, a minőségi és mennyiségi kőolajszállítás fejlesztése érdekében szükség volt a technika megújítására. Fényes Litke meghatározó szerepet tölt be a hazánkba irányuló energiafolyosók szempontjából, így a település Magyarország keleti kapujaként említhető. A helyi állomáson az elmúlt 4 évtizedben nem történt semmilyen fejlesztés. A mostani beruházás az Európában már több helyen végrehajtott méréskorszerűsítés része.